Jó, tehát jó napot kívánok mindenkinek. Akkor bemutatnám a vendégeket, díszvendégeinket, hogy kik tisztelték meg rendezvényünket és kik jöttek el hozzánk. Elsősorban szeretném köszönteni Mészői Kálmán világválogatottat, sokszoros magyar válogatott labdarúgót, a Magyar Labdarúgó Szövetség nagykövetét. Aztán körülbelül van Józsi György, a Magyar Labdarúgó Szövetség Zala megyei igazgatóságának igazgatóját. Freisinger Sándor, Magyar Labdarúgó Szövetség Zala megyei igazgatóságának társadalmi igazgatója. Aztán jelen van még körülbelül Szitás József plébános úr, aki majd megszenteli a pályánkat. És nem utolsó sorban Henci Zoltán polgármester urat is szeretném köszönteni. Valamint a képviselőtestület tagjait, polgármesteri hivatal dolgozóit is köszönteni. Jó, akkor felkérném Henci Zoltán polgármester urat, hogy tartsa meg köszöntőjét. Tisztelt jelenlévők, kedves pacsaiak! Önkormányzatunk nevében nagy tisztelettel köszöntöm Önöket a jelentős és kedves esemény alkalmából. Az ünneplés apropóját a műfüves fotballpálya avatása adja. A Magyar Labdarúgó Szövetség 2013. januárjában felhívást tett közzé, hogy a tavasz folyamán kiírásra kerül a Magyar Labdarúgó Szövetség országos labdarúgópályaépítés program 4. üteme, amelyben lehet pályázni 12x24 méteres, illetve 20x40 méteres fotballpályákra, melynek összköltsége várhatóan 14,3 millió forint, illetve 27,5 millió forint. Ezen összegből az MLS 70%-ot vállal, míg 30%-ot az önkormányzatnak kell megfinanszírozni. A pályázat beadási határideje 2013. április 16-a volt. Pacsa város önkormányzat képviselőtestülete 2013. április 9-én megtartott testületi ülésén döntést hozott arról, hogy egy darab 20x40 méteres műfüves labdarúgópálya megépítésére beadja a pályázatát, és a 2013 évi költségvetésből biztosítja a 9.150.000 forint önrészt. A nyertes kivitelező az Isaszegi Everlin Kft. Ajánlata alapján a teljes bruttó költség 24.755.000 forint, ez alapján az önkormányzat hozzájárulása 7.427.000 forint. Az önrész egyösszegű befizetése után az MLS és az önkormányzat között létrejött a szerződés megkötése. A munkaterület átadására 2013. szeptember 16-án kerül sor, még ezen a napon megkezdődtek a kivitelezési munkák. A munkák során szerződésmódosításra is sor kerül, az eredeti pályázat nem tartalmazta a labdafogó háló felszerelését, e kiegészítés 1.780.000 forint bruttó összköltségbe került, mely összegből szintén csak 30%-ot kellett fizetni az önkormányzatnak, ez mintegy 500.000 forint. A jó időjárásnak és a kivitelező gyors és szakszerű munkájának köszönhetően 2013. október 18-án a műszaki átadás megtörtént, melyben megállapításra került az első osztályú munkavégzés. A létesítmény ünnepélyes átadására és avatására a település egész lakosságát kívántuk és kívánjuk bevonni, ezért az őszi időjárás bizonytalanságának figyelembevétele a mai napra terveztük meg. Szívből kívánom, hogy mindannyiuk jó erőben és egészségben használják e sportlétesítményt. Hát, ha megnyitónak lehet mondani, akkor állok elébe. Tisztelt Hölgyeim, Uraim, kedves, gyönyörű, szép, fiatal barátaim! Ha egy sejk lennék most, vagy valami olyan országból származva, akik milliárdjai lennek a zsebébe, ennyi gyerekem lenne körülbelül. Mert olyan aranyosak és szépek és kedvesek vagytok, hogy hihetetlen. Előjáróban először is szeretném megköszönni, hogy meghívtak erre a pályavatóra. Bár igaz, hogy már itt is elmondtam, de önöknek is elmondom, hogy nem volt egy egyszerű dolog, mert nem vagyok bányász.
és fél 5-kor nem nagyon szoktam kelni reggel. Lehet, hogy akkor érek haza, szokták volt mondani, de minden esetre örülök, hogy csodálatosan föl tudtam ébredni, le tudtam ide érni egy ilyen gyönyörű időben, egy ilyen csodálatos pályátadásra, és főleg, ha ide lenézek erre a kis lurkókra, nekem is van 2 unokám a 2 fiamtól, nem sajnos, de azért valamilyen problémát mondhatok, hogy kislányok nem futballoznak, röplabdázik az egyik, a másik jazz balettot nyomja rendesen, ahogy kell, amit ti is tudjátok, hogy mit kell megrázni. De hát fiúkra már nem számíthatok, tehát futballista az maradnak a nagyapjuk és a 2 gyerek. Tehát borzasztó öröm számomra, hogy itt azért elég sokat jártam ebbe a megyérbe, meg valamikor dolgoztam is Zalaegerszegen, hogy egy ilyen csodálatos eseményre hívnak meg, és egy kicsit nyugodt is vagyok, mert bármilyen csúnyát vagy rosszat mondok, a plébános úr itt áll mögöttem, és rögtön segít abban a pillanatban, hogy korrigálja a mészőnek a negatív dolgait, de remélem, hogy nem lesz. Tehát öröm számomra, és hagyd ne mondjam ki számszerűen, hogy mióta a Magyar Labdarúgó Szövetségben ez a fajta tevékenység a részem, hogy pálya átadások, hogy azt hiszem a 200-250. Körül járok. És borzasztó öröm nekem, aki nagypapa vagyok, és öreg Krampus 73 éves, hogy ilyet látok, mert én nem ilyen helyen kezdtem futballozni, hanem a porba, a piszokba, a 3 kerületbe, salakpályán és különböző negatív dolgokat tudok mondani. És ez gyönyörű dolog, hogy ez megvan, de gyerekek, fölhívom a figyelmeteket, hogy én nagyon nehéz körülmények között készültem, futballoztam, és válogatott futballista lettem, mert az akartam lenni, és mindent megtettem érte. Tehát megvan az a pálya, és ezt mondom a tanároknak, az edzőknek, foglalkozni kell velük. Van millió problémánk a futballunkat tekintve, és mindig csak abban reménykedünk, hogy itt van az utánpótlás, itt vannak a fiatalok, majd ők fogják hozni azokat az eredményeket, amiket mióta várunk, és sajnos nem minden esetben sikerült. Tehát igenis, gyerekek, ezt használjátok ki. Az edzők, a tanárok mindent tegyenek meg annak érdekében, hogy elsajátítsanak olyan fajta trükköket, olyan fajta lehetőségeket, amelyeket egyébként egy piszkos, poros, beton vagy valamilyen földes pályán nem tudnának megcsinálni, és akkor ennek meg kell lenni az eredményének. Nagyon örülök, hogy ilyen sokan kijöttek. Tehát ebből is látszik, hogy ebbe a megyébe, és itt ebbe a környezetbe nagyon-nagyon támogatják, segítik a gyerekeket és a futballt. Ez én számomra, egy öreg Krampus számára ez már nagyon-nagyon boldogságos dolog. És ezzel tudok törődni, mert csak a jövőt nézzük, hogy miből tudunk majd táplálkozni, miből tudunk majd olyan dolgokat elérni, hogy tényleg minket is komolyan vegyenek a nemzetközi futballba. Tehát öröm számomra, hogy itt lehettem, öröm számomra, hogy ezen a pályaátadáson részt veszek. Akik ebben tevékenyen részt vettek, azoknak gratulálok, további sok sikert kívánok. Kívánom a polgármester úrnak, hogy sok öröme legyen ebbe az ünnepélyes átadásba, és az itt lévő kedves barátaimnak, akik a futballal foglalkoznak, pedig további sok sikert kívánok. Hajrá magyarok, hajrá Magyarország! Köszönöm szépen! Mit kell adnám? Kell egy kicsit följebb? Nem? Elég? Nem akarok szempelenni, de olyan csinos, hogy nem bírom megállni, hogy mondatot nem. A fényeik van? Nehogy elverjen valahogy. Plébános úrnak is polgármester úr, én köszönöm szépen, ezt elteszem a megengedőt. Köszönöm szépen. Köszönöm és nagyon gratulálok nektek. Köszönöm szépen. Többször hívjál meg, amilyen előadás, vagy bármi van a futballal kapcsolatban. Nagyon szíves, örömes jövök hozzátok. Köszönjük szépen. Jó, most vissza van. És majd még utána.